Minden
rádióban a közvetítést, mindenki megtalálja a papírt, a 4 tropát elénekeljük most liturgia után, és utána 50. Zsoltár. Adjai erőkkel, Uram, a testvérod, és az őrző katonák levének, mint a hajnal, és már járott a sírnál, estén a meleg tisztán testedet, te pedig megfordítál a poklot, nem kísértek még megáltalad, és találkoztál a szűzzel, életet ajándékoztál neki, itt föltámadtál halottaiból, Uram, dicsőség néked. Észtőkkel tettem, mindjárt számára megnyílik az éjjel, égesíts föl a legtaláltat, megtagadnom az életfájt, sajat mi a szűztől, hiszen az ő lények szellemi parancsot válik, melyben az isteni őrnek fényízik, melyről a eszünk élni fogunk, s nem halunk meg, mint Ádám. Krisztus születik, hogy előtesett imádságát fölemelje. Dicsőség az Atyának és Fiúnak és Szentléleknek, ahol itt valók a három Szent Ifjú, a lányok hullámai között, mint harmatos üdítőhelyen ivaroztak, és Dániel próféta az oroszlánok között, mint a jobb pásztor, ránkapta jelent meg.
Cselekedjétek
Szent Pál apostol, Kolosszaiekhez írott levelének olvasása. Figyelmezzünk! Testvéreim, öltsétek tehát magatokra, mint Isten szent és kedves választottjai, az irgalom érzetét, a jóságot, az alázatosságot, a szerénységet és a béketődést. Viseljétek el egymást és bocsássatok meg egymásnak, ha valakinek panassza van a másik ellen. Ahogy az Úr megbocsátott nektek, úgy tegyetek ti is. Mindezek fölött pedig öltsétek magatokra a szeretetet, amelyet tökéletességtől telik el, és Krisztus békéje, amelyre meghívást kaptatok egy testben uralkodjék a szívetekben. Legyetek hálások! Krisztus igéje lakik bennetek gazdagon, minden bölcsességgel tanítsátok és kintsétek egymást. Hálaadással szívetekben énekeljetek Istennek zsoltárokat, himnuszokat és szent énekeket. Bármit tesztek, szóval vagy tettel, mindent az Úr Jézus nevében tegyetek, és adjatok hálát az Atya Istennek általa. Égesség, éget, bölcsesség, figyelmezzünk! Bölcsesség, igaz hívők, hallgassuk a Szent Evangéliumot, Szent Lukács evangéliumának olvasása. Figyelmezzünk! Abban az időben egy ember odajött Jézushoz, kísértvén őt és mondván: Jó mester, mit tegyek, hogy elnyerjem az örök életet? Jézus pedig ezt mondta neki: Miért mondasz engem jónak? Senki sem jó, csak egyedül az Isten. Ismered a parancsokat: ne törj házasságot, ne ölj, ne lopj, ne tégy hamis tanúságot, tiszteld atyádat és anyádat. Az így szól, ezeket mind megtartottam ifjú korom óta. Ennek hallatára Jézus ezt mondta neki: Egy valami még hiányzik neked. Mindened, amit csak van, add el, oszd szét árát a szegényeknek, és kincsed lesz a mennyekben. Aztán jöjj és kövess engem. Ennek hallatára az igen elszomorodott, mert nagyon gazdag volt. Amikor Jézus látta, hogy elszomorodott, így szólt: Milyen nehezen jutnak be az Isten országába azok, akiknek vagyonuk van. Könnyebb a tevének átmenni a tűfokán, mint a gazdagnak bejutni az Isten országába. Erre akik hallották, így szóltak: Hát akkor ki üdvözülhet? Jézus pedig ezt mondta: Ami lehetetlen az embernek, lehetséges az Istennek. Kedves testvérek, azt halljuk, hogy egy ember oda megy Krisztushoz és kérdezi, hogy mi a törvény, mi a fő törvény, mit kell betartani, hogy üdvözüljön. Mi a törvény? Hát a törvényt, a világban a törvényt az emberiség az őskor óta szinte keresi. Az őskori ember is nézte a csillagokat, és nézte, hogy merre felé kell vándorolni, merre felé vannak a szarvasok és a vadcsordáknak a vonulása. Az ókori Egyiptomban mindig nézték a
a csillagokat, számolták a napokat, hogy na mikor önt ki a Nílus. Mert ha nem önt ki a Nílus, nem sokkal, pár száz méterrel a Nílus mellett sivatag van. Éhen halunk. Tudni kell, hogy mikor önt ki a Nílus. Aztán a babiloni csillagászok ugyanígy a többi folyóval nézték a világban a törvényeket, mert nem babra megy a játék, a törvények uralkodnak a világban, vagy a káosz. A háborúk, a betegségek, a bűn, ez uralkodik a világban, vagy van valami törvény és rend. Tehát az őskortól kezdve az ember állandóan keresi, kaotikus a világ, vagy van valami rend. Keressük a rendnek a törvényeit. A magyar nép is tud ilyet. Hát azt mondjuk, hogy ha Katalin kopog, karácsony locsog, vagy valami ilyesmik vannak, meg medárnapján, hogy esik, meg hogy nem esik. A magyar népnek is vannak ilyen törvényei, hogy ezeket így figyeljük és igyekszünk, mert fontos tudnunk, hogy most vessünk, ne vessünk, fontos tudni. Na ez nem csak a megélhetésre, a természettudományokra igaz, ez a lélekre is igaz. Testvérek, hogy meri valaki azt hinni, hogy a léleknek nem kell törvény? Ha nincsenek törvényei, nem tartod magad törvényekhez, akkor a káosz fog elnyerni. Nem babra megy a játék. Ha nincs Nílus, akkor sivatag, meghalunk. A lélekre ugyanez igaz, a lelkednek nincsenek törvényei, káosz lesz a következő. Törvények kellenek. De ez az ember azért megy Krisztushoz, hogy mik a törvények, milyen törvényeket kell betartani, hogy a mennyek országába jusson. Az első, amit én ma nagyon szeretnék mindenkinek mondani, a lelkünkben nem lehet káosz. Akinek a lelkében kaotikus gondolatok vannak, a napi rendje teljesen kaotikus, a heti rendje kaotikus, az érzelmei kaotikusak. Hogy meri azt hinni, hogy ő boldog lesz, rendben lesz, az élete meg üdvözül? A káosznak adod át magad, vagy a rendnek? Na most, ha a rendnek akarjuk átadni magunkat, kicsit úgy mondom, hogy vannak olyan törvények, amit tűzön vizen át meg kell tartani. A lelkemnek is adjak törvényeket. Ilyen a napi imádság. Akármi történik, olyan nincs, hogy egy nap az ember komolyan nem imádkozik egy negyed órát, 20 percet. Olyan nincs, hogy csak dolgozunk, megyünk, meg betegek vagyunk, meg tévézünk, és az Istenhez nem fordulunk. Olyan törvény, amit tűzön vizen át tartani kell, hogy minden nap megszólítom az ember szerető Isten. Olyan nincs, hogy én ártsak, ne árts, ez egy nagyon ősi törvény, hogy ártsak növényeknek, állatoknak, direkt gyilkoljam őket, hogy ártsak a családoknak, bántsam a másikat. Van úgy, hogy hibázunk, fáradtak vagyunk, nem úgy szólunk egymáshoz, vita van, szabad, de bántani, direkt, gonosz módon ártani, azt nem. Olyan törvény, amihez tartani akarom magam, ne árts. Aztán ilyen, hogy az ember igyekezzen becsületes lenni. Kell az életünkben kompromisszumokat kötni, mert kell. Nem vagyunk Istenek, és ez még nem a mennyek országa. Kell olykor kompromisszumokat kötni. De azért figyeljünk arra, hogy a gerincünket nem lehet mindig eladni. Van határ, amikor az ember azt mondja, hogy ezt nem, van törvényem, lelki törvényem, én ehhez nem adom a nevem, én ebben nem megyek bele. A becsületnek van egy határ. Aztán ilyen az, hogy a család legyen egy. Karácsonyra készülünk, ami a szeretetnek az ünnepe, nem egyszerűen a család ünnepe, a szeretet ünnepe, hogy hozzon minket össze a szeretet. És nem lehet egy családot szétverni. És harad le a nyelvet, olyat akarsz mondani, meg dolgozzál a kapcsolatban, ha nem olyan a menyeddel, anyósoddal, vejeddel, nem lehet egy családot szétverni. Olyan nehéz összehozni, hogy együtt maradjon, szétverni olyan könnyű. És van törvénye a lelkemnek, és azt mondom, hogy nem, a családom ellen nem véd. Szóval szentségek. Vasárnap, ha lehet, jövök és eukarisztiához járok. És úgy jöhet a hétfő, kett, meg az összes megpróbálás. Szóval vannak a lelkének törvényei, és ha az ember nem ad a lelkének törvényt, akkor jön a káosz. Törvény kell. A madaraknak
pletykát meg Facebookot, Szentírás meg nem. Törvényt adok magamnak, rászoktatom magam, minden nap olvasott Szentírást. Szóval az embernek magának kell egy kicsit megerőltetni magát, és törvényt adni az életvezetését. Hát látjuk mi azt, akinél ez nem megy, az élet középtáján nagyon sok élet kiborul, életünk közepén rájönnek, hogy milyen üres az életünk, kaotikus az életünk, nagyon sok kiborulás van az élet közepén, meg az élet végén is. Nem így kellett volna élni. Jaj, Atya, ha még egyszer kezdhetném az életet. Törvényt kell adni az életvezetésünknek, és akkor lesznek jó gyümölcsök. Szóval az első mai nap nagyon fontos, a lelkünknek adjunk törvényeket, amiket tartani akar. Második oda megy ez az ember, és azt mondja neki Krisztus, tartod a törvényeket, jól van még valami nagy akadály a te életedben, a vagyonod. Valószínűleg sokat gondolt a vagyonára. Nem a gazdagság a baj, ezt mindig elmondjuk, nem a gazdagság a baj, hanem hogyha a vagyonon állandóan lóg az embernek a szíve. És a szegénység sem automatikusan üdvözi, lehet az ember rosszul szegény. Irigykedik, haragszik, káromkodik, lop, mert ő szegény. Lehet rosszul is szegénynek lenni, lehet jól is gazdagnak lenni. Nem a pénzzel van itt a baj, hanem a szívvel. Na ez a vagyon úgy tűnik ennek az embernek akadály. És azt mondja neki Krisztus, add el mindenet, mert ez neked akadály. Szeretnék megidézni egy szentet közeledő Szent Miklós napjához, mert megszoktuk a Műrai Szent Miklóst, aki a vagyonát szétosztotta. De van egy másik Szent Miklós, egy svájci Szent Miklós, Flüi Szent Miklós, aki, én voltam a kis házánál, szó szerint egy ilyen faházban, 2x2 méteres faházat, egy viskót épített magának, ott hagyta a családját, és kivonult a társadalomból, és bezárkózott oda, egy ilyen pici kis ablak van rajta, azon keresztül adtak neki enni, meg beszélgetett, és elvonult csak imádkozni. És ennek a Flüi Miklósnak van egy olyan imádsága, nagyon nehéz ima, azt mondja, Istenem, adj meg mindent, ami hozzá segít. Hát ezt értjük. Istenem, vegyél el mindent, ami akadályoz hozzá. Na ez nehéz. És aztán azt mondja, vegyél engem magadhoz, és tegyél engem teljesen a sajátoddá. Ezt az első-utolsó sort értjük, közepre a nehéz. Istenem, adj meg mindent, ami hozzá segít. Hát persze. Adj jó embereket mellé, jó egyházat, jó közösséget, adj egészséget, adj egyfajta polgári jólétet, adj nekem segítséget, mindent, ami hozzá segít. Ezt értjük. A második sor, vegyél el mindent, ami akadályoz hozzá. Na, ezt nehéz imádkozni. Kicsit én hadd tompítsam úgy, hogy amikor az Isten bármit elvesz tőlünk, testvérek, azt is meg kell nézni, hogy talán nem azért nyúlt bele az Isten egy kicsit az életedbe, mert eltávolodtam tőle. Talán nem azért engedte, hogy valamit veszítsek, mert én már nem úgy imádkozom. Hát egyszerűen mindenki tudja, amikor az egészségünkből egy kicsit veszítünk, mikor egy kicsit a húsunkhoz nyúl az Úristen, sokkal őszintébben tudunk imádkozni. Talán azért vesz el egy kicsit az egészségből, ne legyünk olyan fennhéjázók és olyan Isten felejtők. Ugyanígy, mikor törik az életünk, akárhogyan is munkahelyen vagy a pénzünk, mikor kicsit törik az életünk, rosszul esünk. De azért egy picit, ha higgadtabban ránézünk a helyzetre, nem lehet, hogy az Isten kicsit azért nyúlt bele az életedbe, mert istentelen lettem, elszaladt velem a ló. És kicsit jó az, hogyha egy kicsit bizonytalan leszel, törés van az életedben, Uram, bocsánat, kicsit megaláznak, más ember leszel te ezután. Uram, vegyél el mindent, ami akadályoz hozzá, de nehéz ezt imádkozni. Inkább úgy mondom, ha megtörténik, hogy az életünkből valamit elvesz Isten, tessenek csak higgadtan arra gondolni minden fájdalmon túl, hogy lehet, hogy ez engem közelebb fog vinni az Istenhez. Alázatosabb leszek az élet felé, türelmesebb az emberekhez, őszintében imádkozom, nem leszek beképzelt, gőgös, istentelen. Talán, ha elvesz valamit az Isten, annak van lelki oka is.
Uram, adj meg mindent, ami hozzád segít, vegyél el bátran dolgokat, nyújj bele dolgokba, ha ez eltávolít tőle. Tehát a legfontosabb nem az, hogy kívül jól menjenek a dolgaink, a legfontosabb az, hogy mikor átmegyünk ezen a földi életen, azt a gyermeki szívünket, azt a tiszta szívünket megőrizzük az Isten felé. Ez a legfontosabb. Átmegyünk gyermeknevelésen, családon, munkahelyeken, betegségeken, politikán, átmegyünk az egész életen, és az a legfontosabb, hogy valahogy a gyermeki tiszta szívünket vigyük át a túlsó partra. Azt őrizzük. Nem erre a világra akarunk tökéletes polgári jólétben berendezkedni, hanem szeretnénk a mennyek országába jutni, ahogy ebben a történetben is hallottuk az evangéliumban. Van itt még egy csomag. Egy német teológus azt mondja, hogy játsszunk el a gondolattal, hogy ez az ember tényleg eladja mindenit. Nem tudjuk a valóságban, mi történt, de tegyük fel, hogy tényleg eladja mindenit. És amilyen rossz szándékkal közeledik Krisztushoz, próbálat egy kísértse, oda megy Krisztushoz, azt mondja, Uram, eladtam mindenet. És azt mondja ez a német teológus, lehet, hogy ennek az embernek azt mondaná Krisztus, hogy valamivel még mindig hiába vagy. Lehet, hogy ez az ember úgy gondolkodik, hogy na én egyszer teszek valami nagy jót az Istennek, teszek sokat a persejbe, dolgozok sokat, valami egyszer csinálok egy nagy jót, és megérdemlem a mennyek országát. Lehet, hogy a te szíved nem jól gondolkodik. Hogy te adsz valamit az Istennek, és mint egy bótos, várod, hogy ő is adjon valamit. Adok, hogy adj. Nem lehet ezt. És lehet, hogy Krisztus Úrunk azt mondaná, a te szívedből még mindig hiányzik valami. Rosszul gondolkodsz. Az Isten országa ajándék. Az Isten barátsága megtiszteltetés. Ez nem jár neked, ezt nem lehet megvenni. Isten barátságosan itt van mellettünk, és jön velünk életünk minden területére. Nem lehet megvenni, kiérdemelni. Ez mindig az ő ajándéka, barátsága. A te szívedben még lehet, hogy vagy hiába ennek van. És lehet, ha azt is teljesíteni, akkor is azt mondaná, még mindig vagy hiába valaminek. Ó, hát nem így vagyunk mindannyian. A szívünkben még mindig vagyunk hiába. Nem, mindegyikünkben van egy ilyen elégtelenség érzés, hogy édes Istenem, tényleg kellene tisztább szívvel imádkoznom, szentírással foglalkoznom, kevesebb bűnt követnem, családdal nem kiabálni, őszintébben dolgozni, másokra is figyelni, nem csak az én kis családomnak, tágabb szívvel szeretni. Nincs ott mindegyikünk szívében az az elégedetlenség érzés, hogy még mindig hiával vagyok, még mindig hiával vagyok. Szeretném mondani, hogy a legnagyobb szentek se voltak olyanok, hogy én már kész vagyok. A legnagyobb szentek állandóan arról beszélnek, hogy ők mennyire bűnösök. Minél közelebb vagy a naphoz, annál tisztában látod még a pici koszt is a lelkedben. Minél inkább sötétben vagy, annál inkább nem látod. De minél közelebb, minél szentebb egy ember, annál jobban látja, hogy mennyire hiával van még dolgok. Tehát azt akarom mondani, hogy az ember egy életen át igyekszik szentülni, tisztulni, érettebbé válni, de mindig van hiával még valami. És ami a csoda, testvérek, az a karácsony, hogy úgyis jók vagyunk neki. Igen, nem vagyunk teljesen hibátak. Szürke egy kicsit a szívünk, de hogy így is jók vagyunk neked. Így is jön közé. Kicsit istállói a világ, meg az én szívem, meg az én házasságom, az én munkám, kicsit istállói, de akkor is jövök hozzá. Az az elképesztő isteni szeretet, hogy még így is jók vagyunk neki, és még így is annyira szeret minket. Szóval nem lehet a szomorúsági, az elégtelenség tudati, a bűn tudati a fő hangsúly, hanem a fő hangsúly az, hogy Uram irgalmaz. Irgalmasan, akkor is szeret minket, hát ha még hiába van a lelkünk nem egy-két dolognak, hanem sok dolognak. Karácsonyra készülünk, nem megérdemeljük a karácsonyt, nem elérjük a karácsonyt, nem megvesszük a karácsonyt, nem, hanem a karácsony az egy ajándék. Készítjük a Betlehemet, a szívünk Betlehemét, de jó lenne, ha be tudná fogadni az Isten. Készítjük a családunk Betlehemét, egyházunk Betlehemét, hát kicsit Európa Betlehemét. Készítjük, olyan jó lenne befogadni ezt a gyermeket,
segít nekünk, hogy azt az őszinte, tiszta gyermeki szívünket tudjuk megőrizni. Mondjuk mindnyájan teljes lelkből és teljes elmétől mondjuk, mindenható Úrunk, Atyáinknak Istene, kérünk téged, hallgass meg minket és könyörülj. Könyörülj rajtunk, Isten, a te nagy irgalmasságod szerint, kérünk téged, hallgass meg minket és könyörülj. Könyörüljünk még szentséges főpásztorunk Ferenc pápáért, Isten szerető fülöp érsek metropolitánkért, lelki atyáinkért, és Krisztusban minden atyák fiáért. Könyörüljünk még az itt jelenlévő csület nagy és bő kegyelmeket várom nékért, ami jótevőinkért, és mindenki az hitő keresztényért. Mert irgalmas és embert szerető Isten vagy, s téged dicsőítünk, Atya és Fiú és Szentlélek, most és mindenkor és örökkön örökké. papságról s az egész egyházi rendről. Ezen szent hajléknak boldog és örök emlékű alapítói és jótevőiről, a
ki az atyában egy valóságú fiával mindeneket, aki mélyrettünk emberekét és a bűnösségükért, mennybe alászálló, és megfestett összevetőleg Krisztus Máriától, és emberének, és megszerintetek életünk Mózus Pilátusnak, és szenvedett és feltemettetett, és feltámadott harmadnak az írások szerint, és fölment a mennyekbe, és ő az atyának ugyan, és ismét eljön a dicsőségére, ítélni jeleneket és voltakat, és az ő országát nem veszélye, és a Szentlélekben, Úrban és Istenben, ki az atyától és fiútól származik, ki az atyával és fiúval együtt imádkozik és dicsőítetik, ki szólott a proféták által, hiszek egy szent, katolikus és apostolikus